Lehet venni bánya, azért... Ja, az volt a döntelem, amit a Peti ezt. Ahogy lehet, hogy lassan lefekszem. Én is. Itt állok a vonat csinálni, és nem jön a vonat. Ezek kell még pénz. Rabolok egy boltot. Azt a kurva. A meleg meg a buzi az ki van filterelve az a játékban. Mármint magyarul? Aha. Ja, azt tudom, hogy buzit én is próbáltam írni. Mi a fasz? A homoszexuális is. Jó, de az... De nem, de így magyarul homoszexuális, így leírva. Éküzetekkel, ez kemény. Csoda, hogy a Pináthoz be tudtuk írni akkor izének. Mindjárt kapjuk a bant, hogy izé profanity. Egy R-rated game-en miért kell profanity filter? Én se értem. Na Miki, hol vagy? Megmutatom a kocsim. Ó, én kimegyek a Travornál. Ja. De hogyha ide jössz, Simán. vagy én beblippellek, és itt félúton találkozom. Highlight. Még úgyis a garázsomban vagyok.
Akkor a háznál vagy? Ja. Akkor oda rakom az irányt. Ja, sejtettem, hogy a highway-ra vezet. Kár, nem lehet fogmodolni a játékot. Valamit így lehet, csak nem szabad. Annyira felraknám, hogy lehessen normálisan FPS módban nyomni. Valaki egy hidrával vereti. És pont itt van fölöttem. Lelőtted? Kitöltem. Valami másik gyereket van, nem tudod, hogy lövöm egyáltalán. TSLO killed FTR alámagas névvel. Ja? Ja, ez nem az volt. Valami random gyerek. Viszont para, mert most abszolút rám jön ez a hidrás srác. Aha, ez tudja, hogy engem akar. Ha! És eltarul! Megöltem! Anyád! Sírok, bazd meg! Hát ez nagyon kemény volt. Vágod, tudod, hogy halt meg? Na jó, ez F10. Alt F10. Hello, fuck. Jöttél? Jó, de holnap akkor játszunk? Ja, tényleg holnap még vagy. Ja. Akkor cső. Azt a kurva. Én cső. Hallod, úgy öltem meg a gyereket. Jött felém tőled itt az izén a highway-en. És így tőled így láttam, így néztem hátra a kocsin, és így láttam, hogy így próbált tőled már így egy vonalba kezdett lenni velem. Azt így egyre jobban közeledett, mondom, hát akkor rátaposik a fékre. A srác így elkezdte lőni a rakétákat, de mivel lefékeztem, ezért így elkerültek a rakéták, mert tőle lőtte, ahol mentem volna. És a gyerek az meg teljesen lejött ilyen vízszintre így a highway-en, és így elkezd. Tehát így jött fejem, és egyszer csak így nekijött a kocsimnak, ami miatt ő robbant föl. Így elkezdett felvinni a levegőbe, és így meghalt a faszba. Ja, várj, itt vagy. Na várj, beülök. Ha be tudok, azt hiszem, hogy be tudok. Nem mondod, ilyen hangja van. Nagyon Milyen neve ennek a kocsinak? Cheetah. Micsoda? Cheetah. Ez még a Vice City-ben is van. Yeah. Miért nem tudok fegyvert váltani? Mi a faszom van? Ja, biztos, hogy passzív módban vagyok miattad. Ja, én. Ugye ez jó lesz. Ja, Mi? így kellek egy event. Mármint egy ilyen jobba. Ja, hogy itt van egy jobb. Pegasus incoming van. Fogadtál? Egy pillanat. Visit electrotogsystem.com today. Éppen szétbeszek mindent itt izé. Anyád! Kicsit gyorsan el kell fogadnom. Tomahama...
igen, 200 jó. Ilyen gang war lett hirtelen körülöttem. Oh, cool. Pattink. Na. Woo! Ez, anyád. Azt a kurva, ezt épp hogy felcsúsztantem. Ez kurva jó, ez ilyen vágyszük is. Hát, ezt leszoktam. Hogy lehet? Ja, F-et kell nyomva tartani? Ja. De hogy nekem ezt még nem sikerült végigcsinálnom. Itt értelmesebb eddig, mint az, amit én egyszer toltam. Hát tudom, jött be. De ez ilyen player made. Ja, én is beléptem ezt a player made-re, de ez valami olyan eszméletlen nehéz lett a végére, hogy így mindenki kb. Abba hagyta. Nekem a Peti meg tudta csinálni, úgyhogy meg lehet. Na, akkor jó. Én ugyanitől kaptam el itt a halból. Picsába! Hogy húztam így el. De bazd meg ezt a hülye checkpointot. Mi a faszba akadtál? De ez nem lehet! Ez milyen ökör ez a rész már? Megint reszetelnem kell, beszarok. Hogy ez egyszer neki menni a falnak, mint az F-et. De nem lehet megugrani. Lol, hogy a faszomba haltam innen. Te továbbítottál? Tehát döntögetni kell, hogyha hátrafele pörgeted, akkor kurva nagyot ugrik. Na, és pont nem értem át, hogy beszarok. Jó, megkaptam a checkpointot, easy. Utána nagyon szar jött. What? Ne, és innen. Gyerünk! Ja. Bazd meg! Ettől meghaltam, ez mi az Isten volt? Na, hol spawnol? Nagyon nem jó. Gyerünk! A picsába! Ja, hogy így oldalra kéne? Ja. Még meg kétszer majdnem fullra felmentem ott a falon. Ja, nem kell, oldalra kell, meg ott a következő. Utána meg megint Ez úgy már jobban make sense.